Amolyan 6 pontos mérkőzés következik, hiszen amennyiben a Lombard pápa vagy a Budapest Honvéd vereséget szenved ezen a találkozón, tulajdonképpen azért fog küzdeni, hogy nehogy kieső helyen vagy annak közelében teleljen. Barát beívelése, Hollander érkezik, és Szűcs! Az eddigi legszebb támadás a 12. percben. Csillus. Popin irányába, Popin le tudja fejelni lövésre, és Waldner beleszúr! Nem volt les. Kis hián így lett veszélyes. Vidovics azért így is tudott indítani, Godoy 100%-os helyzetben. Godoy! Gyönyörű becsúszás, Nagy Tamás! Ez igen, óriási mentést mutatott be a pápai játékos. Nem is jutott el Szűcshöz a labda. Waldner. Lelőki magáról Kosznicsot. Piros lap. Kiállította Waldnert. Na ezt érdemes akkor még egyszer megnézni. Hát ez nagyon érdekes. A 32. percben kiküldi Waldner Róbert a játékvezető. Ez az első piros lap, amit élvonalbeli játékvezetőként Pintér Csaba felmutat. Honvéd szabadrugás át a hosszú oldalra, ketten is emelkednek, üres a kapu, és Csizmadia fejeli ki! Megmentette Szűcsöt és az egész pápai csapatot. Szűcs ugye nem érhetett vissza onnan. Gyönyörű mentés volt. A szép Hollander. Vissza Traorénak, Traoré lövése. Fagyas rúgta ki. Kosznics toporog, Kosznics lő, kapufa, és gól! Barát fejesével az 56. percben megszerzi a vezetést a Honvéd. Nagyon jól helyezkedett Barát Botond, és oda már nem érhetett vissza a kapus. Ez a második gólja az NB1-ben a 22 éves védőnek. Szluka rúgja a szögletet. Veszélyesen csavarodik, és bizony ki kellett ütnie Kemenesnek. És beszéltünk róla, hogy ha Honvéd nem nyer, akkor ott marad a 14. helyen. Ha viszont nyer, akkor a Lombard pápát megelőzi egy ponttal. Ott a gurítás, Szűcs! Traoré került helyzetbe. Godoy, nagyon szép emelés, ott a kapufa! Traoré! Ez gyönyörű megmozdulás volt. Godoyé is és Traoré is. Julá és Szűcs lábbal. Hát itt most záporoznak a lövések. A Honvéd úgy érzi, hogy egy második góllal eldöntheti a mérkőzést. Vécsei, ezek szerint nincs szabálytalanság, Szűcs bravúr viszont van. Hogy szedte ezt ki Szűcs Lajos? 76 perc telt el, és egy nullás Honvéd vezetés. Amikor lepattan a labda, Vécsei Szűcs hárít. Cár. Jó beadás, mellé ment, Vécsei fejese. Gyerünk vissza, mutatja Csábi József. Még lehet az első siker a Honvédnak az ő irányításával bajnoki mérkőzésen. Ha a másik oldalon bejött, hogy egy középső hátvéd rúgta, akkor most a pápaiak is ezzel próbálkoznak. Bogunovics megpattan, óriási tvéd Kemenes! Az egész meccset végig kellett néznie gyakorlatilag, és most egy nagyon nagy bravúrt bemutat a Honvéd kapusa. Popim. Popin esik el, és nincs 11-es. Aztán mégiscsak van 11-es! Befújja a játékvezető!
94. perc. Csizmadia berúgja. Augusztus 9-e óta először rúg hazai pályán gólt bajnoki meccsen a Pápa. Csábi Józsefnek nincs meg az első győzelme edzőként, most mindenki megrohanja a bírót, kispestiek, pápaiak egyaránt.